Nézzük az egyfalas lökéseket. Ugye különböző helyzeteket néztünk már, viszont olyan helyzetbe is bejuthatsz, amikor például itt áll a golyód, és a fehér pedig így áll meg. És egyszerűen semmilyen lyukban nem lökheted be. Na ilyenkor mi van? Ilyenkor tehát meg kell tanulnunk az egyfalas lökéseket is. Ilyenkor, ha megfelelő helyen eltalálod a célgolyót, akkor egy falról bejön a szembe lévő lyukba. Egyébként a lyukaktól ilyen kb. 1 gyémánt távolságra, ugye itt vannak a gyémántok az asztalon, nagyon nagy eséllyel be fog menni. Jó? Tehát mindig a lyukaktól 1 gyémánt távolságra. Itt is a saroklyukaknál 1 gyémánt távolságra. Meglepően sokszor beesik. Ha egy kicsit nagyobb a távolság, akkor már ugye nem olyan biztonságos az a lökés. Na, először, hogyha gyakorolni szeretnéd, próbáld meg csak a fehér golyóval. Jó? Tehát amikor az edzést csinálod, csak a fehér golyóval, mert úgy fogod megérezni. Használd a gyémántokat a falon. Nem minden biliárdasztalon vannak ilyen pöttyök, ilyen gyémántok, de ahol vannak, ott ezeket használhatod. Ugye mindig úgy van, hogy lyuktól 1, 2, 3, 4 gyémánt, ugye ez a lyuk, 5, 6, 7, 8. A rövid oldalon pedig 1, 2, 3, 4 gyémántnyi. Most ilyenkor nagyon egyszerű felezős technikát alkalmazunk, tehát ha például a fehérrel 2 gyémántnyit akarok menni, ugye egy falról, tehát itt 2, akkor ott 1. Tehát ott 1 gyémántra ide kell céloznom. Jó? Tehát 2 gyémánt, 1. Nézzük meg. Jó? Tehát szépen becélzom. Ugye itt a vonalra ráteszem a fehéret, és nagyon fontos, hogy ne az asztalnak a szélét vedd figyelembe. Tehát ne ide célozz, hanem magára a gyémántra. Jó? Tehát mintha ez a falot se lenne. Tehát magára a pöttyre célozz. Tehát nem a pöttynek az idevetített képére. Jó? Tehát az asztalszélen nem számít. Ugye ezek gumiból vannak a falak, tehát bele süpped a golyó és visszapattan. Jó? Tehát mindig a gyémánttól gyémántig számolunk. És közepes lökés, tehát középerejű lökés, és semmilyen oldalforgatót ne használj, tehát csak egy sima gurítást. Jó, és így gyönyörűen beesik. Jó? Mi van, hogyha 4 gyémántnyira van? 1, 2, 3, 4. Akkor ugye a fele a 4-nek 2, tehát 1, 2, akkor pedig ide célzunk a 2-es gyémánthoz. Na nézzük! Középerejű lökés. És nézd meg, hogy bizonyos asztalokon kicsit eltérhet ez. Tehát egy nagyon picit, bizonyos asztalnál nagyon picit eltérhet idefelé, vagy idefelé. Hát ez ugye attól függ, hogy milyen minőségűek az asztalok, ugye mikor volt újraposztózva, milyenek a falak, milyenek a posztók, minden asztal más és más. Tehát amikor új asztalra kerülsz, mondjuk új meccset csinálsz, és új asztalra kerülsz, az elején teszteld le az asztalt. Tehát csináld meg ezeket az alapegyfalakat például. Tehát ezt az egyfalat, meg ezt az egyfalat. Csináld meg. Lásd, hogy pontos az egy fal ezen az asztalon, vagy pedig hamarabb ér falat, vagy pedig később ér falat. Na nézzük, a következő lépés, hogy megpróbálunk egy golyót belökni így. Ha snooker állásban maradunk, tehát ugye a fehérrel mondjuk 8-as játék van és telegolyókkal vagyunk, és a fehérrel nem látunk rá a telegolyónkra, mert itt van egy csíkos. Na ilyenkor hogy lökjük be? Egy falral. Ez a felezős technika akkor fog szépen működni, ha ők így tehát egy vonalban vannak, tehát a hosszú fallal párhuzamosan így egy vonalban vannak. Mindjárt mutatom, mi van, ha nincsenek egy vonalban. Tehát a felezős technika, azt mondja, 2 gyémánt a távolság, ennek a fele ugye 1, tehát akkor az 1 gyémántra fogok célozni. Jó, és szépen ez egy egyenlő szárú háromszög, és így fogom eltalálni. És mondom, nem az asztal szélét, hanem magát a gyémántot célozzuk. Jó, középlökés.
szépen be is löki. Na most, vigyázz nagyon, mert ezt a visszapattanási szöget, ugye alapból ugye mindig ugyanolyan szögben jön vissza a falról a golyó, mint ahogy beérkezett, viszont ha erősebben lököd, akkor hamarabb visszajön. Jó? Ez egy fontos dolog, hogyha erősebben lököd, hamarabb visszajön. Tehát például, és megmutatom, most erősebben lököm ugyanazt a pontot, és nézd meg, hamarabb visszajött. Jó? Jobban, a gumi jobban visszadobta a fejére. És nézzük, mi van, ha lassan lökjük. Ugye, ha erősebben lökjük, hamarabb visszapattan, ha lassabban lökjük, mint középerő, akkor pedig túlmegy. Most lassan fogom lökni. És nézd meg, itt is eltalálta, de már ugye ezt az oldalát, és hogyha még lassabban lököm, akkor meg el is kerülte volna. Tehát nagyon fontos, hogy az egy falnál mindig középerővel lökjünk, illetve, hogyha befolyásolni akarjuk, akkor használhatjuk az erős vagy a lassú lökést. És még egy dolog befolyásolja, a forgatók. Hogyha ugyanebben jobb forgatót raksz, tehát a fehérbe, akkor természetesen ugye nem ilyen szögben jön vissza, hanem jobbra térül el és elkerüli. Ha bal forgatót raksz, akkor a falon balra térül el, tehát nem így jön vissza, hanem így. Jó? Tehát balra. Ezzel is tudsz játszani az egyfalakkal. Na és nézzük meg, hogy mi van, hogyha ezek nincsenek nincsenek így egy magasságban, hanem máshol helyezkednek el. Ugyanolyan snooker állás. Most ezt hogy számolom ki? Ugyanúgy egyenlő szárú háromszöget kell csinálnom. Ugye erre több megoldás van, több módszer, mutatok egyet. Ugye meg kell nézned, hogy körülbelül melyik az a pont, ahol egyenlő szárú háromszög van. Na most vagy így állsz innen, vagy pedig ha kényelmesebb, akkor átmész a másik oldalra és onnan. A dákódat bármikor használhatod, és akkor összekötöd a célgolyót az egyik gyémánttal. Jó? Tehát én például ezzel a gyémánttal fogom összekötni, és megnézem, hogy a fehér golyónak, hogyha így húzok egy vonalat, itt van ugye a háromszögnek az alja, annak meg mi a fele? Ugye itt van a felezője. Hú, hát ez nem is stimmel. A felezőnek oda kéne mutatni a dákóra. Na, akkor egy kicsit jobbra húzom. Jó? És akkor szépen megnézem. Na most itt. Itt a háromszög alja. Ennek mi a fele? Ott még mindig nem jó. Akkor még egy picit arrébb. És szépen 2-3 próbálkozással össze szokott jönni a dolog. Így néz ki akkor a dolog. Itt a háromszög alja, itt a fele. És ez most már pont oda mutat. És ezt a pontot jegyezd meg. Jó? És itt megjegyzed, hogy a két gyémánt között hol van ez, félúton, vagy egyharmadnál, vagy egynegyednél, és ezt a pontot kell eltalálni a fehérrel. Jó? Egyszerű geometria. Ha már matekból megtanuljuk az iskolában, akkor legalább használjuk. És akkor ezt megjegyzem, ezt a pontot, ide állok mögé, és erre fogok középerővel rálökni, mindenféle forgató nélkül. És be is löktem. Jó? Tehát így kell kiszámolnod, és hogyha pedig kényelmesebb ezt a másik oldalról csinálnod, mert onnan jobban látod, akkor csinálod a másik oldalról, és ugyanígy működni fog.